Jó hangulatba telt az egész nap, a jelmezes felvonulás után tánccal mulatták az időt a szépkorúak a késő esti órákig. Zsinka János, a baráti társaság elnöke, aki idén királynak öltözött, elmondta, hogy közel 60-an jöttek el a télbúcsúztató ünnepségre, hogy tánccal, zenével, mulatozással elűzzék a telet és köszöntsék a tavaszt. A délutáni volt a mulatság, a délelőtt viszont egészen másról szólt. A program a 2020-as és a 21-es évnek az értékelése, mivel nem tudtunk már ilyen farsangi vállalat évzárokat tartani, és megtartottuk, és közben ismertettük a 2022-es év programját, nagyon-nagyon sok programunk van, sok-sok fürdés mindenhol, ahol megyünk egyszer fürödni, kirándulás van, Kalocsára veszük áprilisba az utunkat, Kalocsa nevetességeit megnézzük, elmegyünk a híres Hajósi pincefaluba, és egy nagyon nagy rendezvényünk van, 5 évesek leszünk júniusban, és egy nagyszabású rendezvényen szeretnék megünnepelni. A tagok közül 24-en öltöztek be valamilyen jelmezbe, hogy milyenbe, az egészen a délutáni felvonulásig rejtve maradt társaik előtt. Mikor aztán megkezdődött a maskarás felvonulás, volt nagy nevetés a közönség részéről. A gyermekkorainknak a meséit örökítettük itt meg, a hófehérke, hét törpe, akkor volt a piroska, akkor nem mese figura, a Lidi néni, a piasza, a 77 éves Julis néni beöltözött, és hozza a formáját. Tösmagi nép Pintér Borbála, aki a kezdetek óta tagja a baráti körnek, elmondta, hogy a közel 5 év alatt szinte az összes programon részt vett, nagyon jól érzi magát a közösségben, erre az összejövetelre is nagy örömmel jött és bújt jelmezbe. Hát kerestem egy egyszerű jelmez, ami nem tart sok mindenbe, és hát ezt találtam jónak, szeretek táncolni, szeretem a cigány dalokat, és úgy gondoltam, hogy ezzel majd egy kicsit színesebbé teltem ezt a mai műsort. Nagyon jó bulikat szoktunk szervezni, nem ez az első, és remélem, hogy nem az utolsó. A legnagyobb sikert Hófehérke és a hét törpe jelmeze érte el. A maskarába öltözött szépkorúak egy pár perces műsorral ízelítőt is adtak a meséből. Óriási nevetés és ováció volt a jutalom nekik.